Na, hello gyerekek, milyen helyzet? Hogy vagytok? Én nagyon jó vagyok. Nagy öröm hírem van. Az első banán kész szüretelésre. Ja, be van érve, hamar történt nagyon. Pár nappal ezelőtt néztem, még zöldek voltak. Nézem a minapsát, sárga, fele sárga a banánoknak, ki vannak hasadozva. Jó, kövérek voltak, már láttam, hogy közeledik a szüret pillanata, de ja, a történelmi pillanat. Majdnem két éve, nyom a február 10, 2013. február 27-én ültettem, mintha az első banánfát. Így közel két év után megvan a munkának, meg a várakozásnak a gyümölcse. Látszik-e a kamera, ott van, most megyek, kicsi fűrésszel levágom minnyá, és ja, felakasztom a házba, és onnan majd csak eszegetem. Ja, úgyhogy minnyáll szüretelünk élőben. Tadam! Ha ha! Ah? Ah? Oh! Ha ha! Ah, mit szóltok? Gyönyörűek-e? Na, oh, nézzétek meg, kicsi kövér banánkák. Hol a zaja? Ha? Része még zöld. Pont jó, ahogy érik be, ügyeszem, már ki vannak hasadozva egy része. Ah, gyönyörűséges banánkáim. Úgy. Már is csinálunk egy kóstolót, tesztet. Hihetetlen, gyerekek, hihetetlen. Oh. Nem ettetek ilyen soha. Lehetetlen ilyen tenni, mert magad kell termeszed. Üzletben ilyent nem beszél. Nem tudom, hogy írjam le. Olyan, mint egy fagyi. De egy jégkrém. Nagyon édes. Nagyon zamatos. Egy kicsit narancssárgása bele. Kamerán lát, nem látszik olyan jó. Apró magok is vannak benne, apró fekete magok. Jégkrém banán. Azért hívják ice cream banánának. Gyönyörű. Nagyon boldog vagyok, gyerekek. Majd küldök nektek is, mikor lesz sok. Sok ezer. Mert rengeteget fogok termálni ezentúl. Ez még csak a kezdet, itt 2 hektáron. Tárba van egy nagyobb form megvásárlása a közeljövőben. Na. Jók legyetek, csók.